mindig akkor kéne bekiabálni, hogy mi az, amit eljátszok, amikor így ide teszem a kezemet. Jó, ez lesz a jel. Figyelj, elsőre megnézzük. Mi az, amit játszom? Nagyon jó. Jöhet a következő? Ez vajon mi lehet? Tudod, mikor így csinálok, akkor kell bekiabálni, de jó hangosan. Nagyon ügyesek vagytok. Jó, jöhet a következő? Ez vajon mi lehet? Ki az a következő bátor jelentkező, aki ide mer jönni és eljátszik egy gyümölcsöt? Gyere! Milyen gyümölcs lesz, nem kell elmondani. Csöndbe tartsd magadba, viszont a közönségnek ki kell találnia. Közönség készen áll? Gyümölcs lesz, nem kell elmondani, játszhatod, tessék. Figyelj! Aha. Közönség, mi lesz ez? Húha! Na várjál, még egyszer eljátsza, hadd lássam. Aha. Körte! Akkor kérek meg egy hatalmas tapsot! Nagyon, figyelj, ha már itt vagy színpadon, játsszuk már el azt, hogy kövess engem, jó? Figyelj, csináld utána. Jó van, valami hasonlót fogunk eljátszani, de egy kicsit az savanykásabb. Figyelj! Megy, nagyon jó. Figyelj, ez milyen megy? Magos. Gilisztás megy! Na még egyszer, mi? Kukacos megy, azt hittem már itt kilisztás megyek. Teremnek nálatok. Kérek meg egy hatalmas nagy tapsot. Szuper, meghajlás. Na hölgyem, nem lehet beszélni, csak elmutogatni. Én át is adom neked a porondot, meghúzom magammal ezen a 10 cm-en, tessék. Ez jó, ez jó. Várjál, ennyi. Még egyszer játszd el. Nagyon jó, figyelj közönség. Találd? Jól van, meghallás és futás le gyorsan. Következő pedig eljátsz az, hogy... Ó, nagyon jó. És... Menjél egy kör. Csinálj egy olyat, hogy... Nagyon jó. Mi volt ez? Szuper, egy meghallás, egy taps. Na rakjuk össze szépen lassan ezt a buszt. Azt mondja, hogy elindul a busz, utána zötyög, utána kanyarodik egyet balra sikítással, utána zötyög, utána satufék. Mehet ez így egyben? Igen! Főpróba. Indulás. Hátra mindenki. Balkanyar. Satufék!